Nézzünk valóságos példát. Latin Amerikában az rendkívül gyakori, hogy szándékosan a legfölül lévő oligarchák fölözzik le a gazdaság működésnek szinte összes hasznát, nyomor határán élnek az emberek, nagyon sokan, nem mindenki, nagyon sokan, és a választásokat úgy nyeri meg mindig az oligarchiák csoportjának egy-egy képviselője, hogy segélyeket, meg szociális érzékenységtől vezetve morzsákat lögdös a leszakadó rétegeknek, és nem segíti őket kiemelkedni ebből, ott tartja őket. És mindig ad nekik annyit, hogy azért a választásokon meglegyen a szükséges támogatás abból a világból. Most Magyarországon is gyakran beszélnek arról, hogy latin amerikanizálódás. Az ezt jelenti. Ennek a kárvallottja a középosztály, de a szegények is, illetve a leszakadottak, mert ők onnan nem tudnak kiemelkedni, ők mindig ott fognak maradni. Lesznek jobb és rosszabb napjaik, de sose tudnak a saját lábukra állni, munkához jutni, munkából tisztességesen megélni, és nem jutnak el oda, hogy a gyerekeik legalább olyan iskolába járhassanak, hogy a középosztályra való esélyes élethez juthassanak, vagy egy olyat kezdhessenek el. Tehát azt akarom mondani, Magyarországon is van ez így. Hát nézd meg a parlamenti választásokat. Jön ez a néhány milliárdos, aki vezeti Magyarország kormányát, közpénzekből is, meg saját forrásokból is nyilvánvalóan. Mindenfajta választási törvény határát súroló eszközöket alkalmazva, ezt osztanak, azt osztanak az emberek között, időnként lejátszavatosságú holmikat is, mint a híradásokból tudjuk. Megígérnek ilyen nyugdíjemelést, olyan szociális segélyemelést, és így tovább. Azt, amikor megvan a mandátum, akkor elfelejtik ezeket az embereket. Visszalökik őket oda, ahol voltak, vagy ott tartják, rájuk csapják a fedőt. Aztán eltelik 3 év, jó megszedik magukat, nézze meg, kirámolják az államkasszát, eladósítják az államot, kiprivatizálnak mindent, talán azt is, ami le van kötve, vagy le van betonozva, jön a választás előtt a soron következő költségvetés, és megint löknek valamit az embereknek, azt hiszik, hogy meg lehet szerezni újra, és azt gondolják, hogy így megy a magyar élet. És ennek egy olyan Magyarország a vége, aminek persze haszonélvezői, akik fölül vannak, és örök kárvallottjai, akik alul. Ez szerintem